Eltelt egy hét, és egy hete tart a challenge-em. Egy hete tart az iPhone Air Challenge, amikor is megígértem nektek, hogy leváltom a Pro Max telefont, és az Air-rel fogok élni. És good news, még tart. De komoly kompromisszumokat kötök. Ezen a telefonon egy Apollo Air van, alig látod. Csak azt látod rajta, hogy itt van egy mágnesgyűrű. Amúgy meg olyan, mint hogy egy üveglap ne lenne rajta, és tökéletesen védi a telefonodat. Az iPhone Air esetében ultravékony, kisebb, mint 0,6 mm az atok, tehát nem fogsz észrevenni semmilyen fajta vastagodást a telefonodon, ennek ellenére tökéletesen véd. Úgyhogy, ha érdekel téged az Apollo Air, akkor csekkold az iPhone Magyarországot, és ott most az Apple Pie kuponkóddal 10% kedvezménnyel meg tudod vásárolni. Hölgyek, urak, fiúk, lányok, szevasztok, ez itt az Apple Pie, én pedig Joe vagyok, és tart a challenge egy hete, komoly kompromisszumokkal. Kicsit azt kell, hogy mondjam, lehet, hogy van csalás a dologban. Hogy miért? Mert itt van még a zsebemben a 17 Pro Max biztonság kedvéért. De nem használom, félre van rakva. Átlagos napi felhasználatra ezt a telefont használom. Reggel felkelek, ezért nyúlok először. Bármit kell telefonálnom, ezen teszem meg. E-mailek, social media, YouTube, bármi, ami van, ezzel a telefonnal végzem a dolgomat. Szó szerint ezzel a telefonnal végzem a dolgomat, de mindegy, erről ne is beszéljünk. A lényeg. Mi a véleményem egy hét után? Hogy gondolom, hogy tart ez a challenge? Jól. Oké, akkor itt vége a videónak? Ennyi? Nézzük meg, hogy mit is kell tudni erről a telefonról. Tehát, az, hogy egy kamerája van, az eléggé meg tudja nehezíteni az életemet, ha szükségem van rá. Nem tudom, hogy ezt értitek-e. Én, mivel tartalomgyártó vagyok, és mivel a kameráim azok iPhone-ok, ezért szeretem használni a telefotókamerát, az ultraszéles kamerát. És különböző szituációkban már nagyon-nagyon, mivel az iPhone 11 Pro óta Pro telefont használok, nagyon-nagyon rááll a kezem arra, hogy váltsak az ultraszéles, telefotó között, és ez így megy már nagyon-nagyon régóta. Most egy kicsit újra kellett terveznem magamban azt, hogy oké, nincsen ultraszélesem. Telefotó, az kétszeres, meg digitális zoom. Tehát gyakorlatilag van is, meg nincs is, hogyha van, akkor az nem olyan minőség lesz, mint amit megszoktam. De hogyha egy kicsit megnyugszom, és egy kicsit átgondolom, hogy hogyan és miként is csinálok fényképeket, és 2 lépéssel hátrébb megyek, és akkor belefér mindenki a csoportképbe, akkor úgy gondolom, hogy ezzel a telefonnal tökéletesen lehet élni. Bizony. Jelenleg a képek, amiket csinálok, szerintem, ugye, mivel ugyanaz a kamera van benne, mint ami az iPhone 17 Pro Max-ban, ezért minőségromlást nem veszek észre az alapképeken. Közelről makrofotókat néha kell csinálnom. Na bum, oké, kicsit messzebbről csinálom, és bezoomolok. Majd, hogy nem ugyanaz a minőség. Csak kicsit messzebb van, de mindegy, nem is ez a lényeg. Lehet nélkül lenni. Én egy olyan embernek is, mint nekem, aki tényleg túltolja ezeket a dolgokat. Tehát, hogyha te egy átlag felhasználó vagy, szerintem te simán jól leszel. És nem is beszélve arról, hogy ugye az előlapi kamera, a 18 megapixeles ultraszéles kamera, az egy ultraszéles kamera. Tehát, hogyha szeretnél csinálni egy ultraszéles képet, tegyük fel, így akarsz csinálni egy ultraszéles képet, de rájössz, hogy ez így nem jó. Megfordulsz, fejed fölé emeled, és megvan az ultraszéles kép. Röhelyes. Abszolút igazatok van. Teljes mértékben röhelyes. De ha nagyon szükség van rá, akkor meg tudod csinálni. Akkor tudsz egy ultraszéles képet csinálni. Egy ultraszéles selfie-t mindenféleképpen. Az meg zseniális. Azt teljes mértékben imádom. A második dolog, ami miatt aggódtam, az a hangerő. Tehát, hogy nem elég hangos ez a telefon, vagy nem elég jó minőségű a hangszórója. És gondolkoztam azon, hogy YouTube videóknál nem lesz annyira jó, és YouTube videóknál monóban fogom hallani a dolgokat. Aztán egy hét után rájön az ember, hogy igazából YouTube-ot számítógépen nézek, iPad-en nézek, tévében nézek. Szoktam telefonon is, de amikor telefonon nézek, annak mondjuk a 60%-át amúgy is fülessel nézem, tehát gyakorlatilag a YouTube felhasználásom az körülbelül egy olyan 30-40%-a történik a telefonon, és annak a további 30-40%-a történik kihangosítva, tehát hogy hangos hangszóróval.
Így teljesen más perspektívát nyert az, hogy milyen a hangszóró. Amivel probléma volt, az nem is a tartalom megtekintés, hanem mondjuk a FaceTime. De rájöttem arra, hogy FaceTime esetében is általában hallom, hogyha nem, akkor egy kicsit közelebb megyek, megkérdezem még egyszer, hogy mit mondtál, és megvan oldva a dolog. A harmadik probléma, amin gondolkoztam sokat, hogy oké, milyen lesz az aksia. És azt már korábbi videókban is mondtam, hogy az aksik, vagy az aksi szerintem teljes mértékben jó ebben a telefonban. Ugyanannyit kibír, mint az iPhone 16 Pro Maxom az első napon. Tehát ennek is az első. Tehát ugyanannyit kibír, pontosítok, ugyanannyit bír ki, mint az iPhone 16 Pro Maxom körülbelül fél évvel ezelőtt, amikor még egy ilyen 3-4 napot kibírt. Azonban ez újkorában csinálja azt. Tehát nem tudom, hogy az aksi romlása ennek milyen lesz, hogy egy év múlva lehet, hogy fél napot se bír ki vele az ember, ezt majd meglátjuk. Ez a hosszú távú tesztben mindenféleképpen benne lesz. Lényeg a lényeg, hogy ez a telefon teljes mértékben kielégíti a napi felhasználási igényeimet. És ennek köszönhetően úgy vagyok vele, hogy tudom használni továbbra is ezt a telefont napi szinten. Hogy mi fogja ezt megváltoztatni, azt nem tudom. Egyelőre úgy vagyok vele, hogy ez a telefon az egyik legszebb telefon, a leginkább hoz engem lázba, és örülök, hogy van egy ilyen opció is, van egy ilyen ultravékony, visszamegyünk a vékony telefonokhoz. Tudom, sokáig hallottuk azt, hogy legyen inkább egy kicsit vastagabb telefonunk, de több aksival, és azt kell, hogy mondjam, itt van a vastagabb telefonunk, az iPhone 17 Pro Max, de nem érzem azt, hogy sokkal több aksia lenne, mint egy iPhone 16 Pro Maxnak. Szóval inkább akkor kezdjék el fejleszteni a vékony telefonokat, amiknek olyan aksia lesz majd idővel, mint jelenleg a Pro telefonoknak. És abba bele tudok egyezni, hogy egy ilyen kis telefonba egy olyan aksi kerül, ami sokkal, de sokkal tovább bírja. Na most az, hogy a kijelző, az 3000 nites, 120 Hz-es, az zseniális. Tehát úgy érzem, mint hogy egy Pro kijelzőm lenne. És nem érzem kicsinek. Tehát úgy gondolom, hogy ez a tökéletes kijelző méret, picikét nagyobb az alapmodellnél, de nem olyan nagy, mint a Pro. Ez itt egymás mellé lakom, látjátok, hogy nem akkora a különbség, és a használat közben, mivel olyan picike ez a telefon, annyira vékony, annyira minden, hogy nem is nagyon érzed, hogy kisebb kijelződ van. Pedig kisebb kijelződ van, de nem sokkal. Tehát ami különbség van itt a Pro Max és az Air között, kb. Az a különbség az Air és a sima között. Úgyhogy nem éreztem azt, hogy kijelzőben bármilyen fajta problémám lenne, és emellett a teljesítmény az meg teljesítmény. Na, a teljesítmény az teljesítmény. A19 Pro chip van benne, kicsit melegszik, itt fölül. Mennyi idő után sötétedik el a kijelző? Körülbelül egy olyan 2-3 perc, 4K videófelvétel után egy picikét elsötétedik. De ezt megszokhattuk már az iPhone-októl, tehát semmi újdonság nincsen ilyen téren. Az újdonság az, hogy a zsebembe nem húzza le a nadrágot róla, amikor belerakom a zsebembe. Mert a 17 Pro Maxot belerakom, akkor ott be kell, hogy legyen kötve a nadrágom, vagy legyen rajtam öv, mert különben csúszik le a nadrág. Ennél nem. Ezt egy élmény használni. Rárakom egy töltőre, élmény. Imádom. Gyönyörű. És ne felejtsétek el a kiváló tokokat a telefonokra. Legyen az az Apollo Acryl, vagy az Acryl Matte, legyen az Apollo Armor, vagy az Apollo Air, esetleg az Apollo Arctic, vagy a vadonatúj Apollo Aramid, ami egy aramid szálas karbon tok. Ezek, és még ennél sokkal több megtalálható, használjátok az Apple Pie kuponkódot, és 10% kedvezményt kaptok. És mivel itt vagytok még a végén is, mutatok nektek egy új terméket. Ez az Apollo MagSafe Wallet, ami egy pénztárca, ahogy látjátok, vagy hát ilyen kártyatartó. Van rajta egy ilyen kis strap, ide belerakod az ujjadat, és ez azért van, mert hogyha MagSafe-fel, ahogy látod, MagSafe-fel csatlakoztatod ide a telefonhoz, akkor tudod tartani, illetve ki tudod így nyitni, le tudod rakni, akár így standby-on is működik. A legzseniálisabb dolog az, hogy ezt a gombot megnyomva a Find My-hoz tud csatlakozni. Tehát a Find My az a lokátor alkalmazásodban mindig megtalálod, és hangot is tudsz lejátszani rajta. Csatlakoztatva van, tehát bármikor meg tudod találni. Szépen rárakod a hátuljára, és tessék, így néz ki. Még egyszer mondom, állványként is lehet használni. 2 színben elérhető, úgy gondolom, hogy ez egy tökéletes ajándék. Fekete és barna, ez az igazi ilyen natur bőrbarna, ez pedig ilyen fekete bőr, és gyönyörű. Minden nézzetek.
hogyha szeretnétek egy ilyet, akkor simán jó. Mindig nálatok van a kártyatartótok, nem veszik el, erős mágnes, tehát nagyon nehezen lehet levenni róla. Csekkoljátok az iPhoneMagyarország.hu-t, Apollo MagWallet lokátor támogatással. Úgyhogy egyelőre nagyon-nagyon meg vagyok elégedve ezzel a telefonnal, meglátjuk, hogy a jövőben hogyan és miként leszek vele. Addig is, fiúk és lányok, egy hét után iPhone Air. Kíváncsi vagyok, hogy ti mit gondoltok, ott van lent a komment szekció.